A Fertő-tó Európa nemzetközi jelentőségű vadvize és a kontinens legnagyobb sósvízű tava, az eurázsiai sztyeppe-tavak legnyugatibb képviselője. A tó környéken 8000 év óta különböző kultúrák találkozópontja, melyen az emberi tevékenység és a földrajzi környezet evolúciós szimbiózisának eredményeként egy egyedi kulturális tájegység alakult ki. A vidéknek a természeti értékek mellett figyelemre méltó a népi építészete. Több 18.-19. századi kastélya pedig jelentős kulturális látnivaló. A világörökségi felterjesztésben magyar oldalról a Fertő-Hanság Nemzeti Park fertőtavi részének teljes területe, valamint Fertőboz, Fertő-Rákos településközpont műemléki jelentőségű része és kőfejtője, a fertődi Eszterházy, a nagycenki Széchenyi kastély és környezetük szerepelt. A talaj és a víz magas sótartalma járul hozzá mintegy 20 000 éves Fertő-tó és a környező tájegység biológiai sokféleségéhez. A tó nagyon sekély, a vízmélység ugyan állandóan változik, de átlagosan az 1 métert sem éri el, és a legmélyebb részeken sem haladja meg a 180 cm-t. A Fertővidék sajátossága továbbá a sűrű náddal borított nagy felszín, a körülbelül 80 sós mocsárfolt és a dombvidéki szőlők, ugyanis a területet hosszú időre visszatekintő bortermelési hagyományok jellemzik. A régészeti feltárások az időszámításunk előtti 6. évezredig tudták visszakövetni a térség történetét. Település maradványok a korai újkőkorszak embereinek nagy kiterjedésű állandó falvai váltak ismertté. A terület későbbi lakói a kelták, majd a rómaiak voltak. A tó körüli települések főutcáján ma is dominál a 18. század építészeti öröksége. Ekkor épült a fertődi Eszterházy és a nagycenki Széchenyi kastély, mely a Széchenyi család birtoka. Itt találhatjuk a Széchenyiek családi síremlékét is.
Fertő-tó régió jelenlegi formájában tehát egy folyamatos és dinamikus fejlődés eredménye, mely szemléletes példája annak, hogy a különböző emberi kultúrák hogyan tudták lakótereiket ezzel a különleges és változatos természeti környezettel szimbiózisban kialakítani. Ez a természeti és földrajzi feltételek mellett a föld használatának, valamint az állattenyésztésnek és a szőlőkultúrának az eredménye.